Szóval igen, akkor itt is vagyok a városban, és akkor beszerezzük a potit, lehetőleg bajba kerülés nélkül, mert úgy látom, hogy van itt ellenséges birodalomban is valaki. Akivel nem nagyon szeretnék így full mobos cuccokban, nem igen szeretnék én itt párbajozgatni. Na mindegy, hoppá! Az NPC-k testvérem eltűntek. Nem baj. Na, akkor csináljuk. Akkor hát ez lesz ugye a harmadik rész, amelyben tényleg megcsináljuk szerintem azt a 85-ös szintet. Hát vagy nem. De törekedek rá. Na szóval hát akkor tényleg itt egy kis városbemutatás is. Hoppá. Ez kell nekem. Kis... Igen. Na. Tényleg rekettség miatt is elnézést, így utólag is. Ezzel is imádom. Fuck you, zene. Mi ez? Na, ezt a pajzsot föl is vesszük. Fuck you, pajzs. Talán ezzel is egy kicsit erősebb leszek. Na mindegy. Please tell me that. Ja, ez egy kicsit jobb vagyok. Na, akkor térjünk vissza oda lélek egybe. Most viszont nem fogom megállítani a videót, mert nem tudom mi történt az előbb, de hát eléggé bebuggoltam, illetve belaggoltam tőle. Hoppá, 83 FPS, és be is töltött. Fuck yeah, guys! Na szóval, akkor csináljuk ezt a harmadik részt, most komolyan tényleg. Még az első kettő rész sincsen feltöltve, hiszen mondtam, nem volt még rá időm, de így most tényleg este majd megpróbálom, vagy nem is tudom mikor, de feltöltöm őket. Hát akkor lehet, hogy szombat reggel lesz, hát nem is tudom. Mindegy, az a lényeg, hogy most megpróbáljuk elérni ezt a 85-öt, vagy legalább a 84-et, úgy gondolom, mert igazából szükségem lenne már arra, hogy be tudjak menni abban a rohadt 85-ös mapra. Hogy igazából lehet tényleg igaz, hogy 80-tól be lehet menni. Hoppá, elég kezdetes. Na, elaggolj már, létszik. Na, hát mindegy, ezen a laggon is fogok dolgozni, hogy végre kiküszöböljem, vagy valamit csináljak vele. De tényleg, ez így a videó minőségének kárára megy, és ezt tényleg nem szeretném, mert ezt tényleg csak azért csinálom, hogy itt most bemutassam ezt a szervert, meg a hátrányait, meg az előnyeit, meg mindent, amit tudni kell róla. Na szóval, igen, szóval mindenkit üdvözlök újra itt az LVMT2 eset szerveren. Végre! Na mindegy, vegyük komolyan. Tényleg, majd tervezem mint nem tudom, ki ismeri Jani Walkert, mint így gameplayert. Hát én ismerem, egy subscriber vagyok, ezúttal is üdvözlöm, hello Jani. Igen, szerintem tervezek egy ilyen Facebook channelt, amire tényleg majd lehet így feliratkozni. Meg majd csinálom, oda is feltölteném az ilyen videókat. Csideó. Bartost idézem. Ez is milyen régen néztem. Nem is akarom nézni, fuck you Bartos. Na. Szóval, Brad, 82-es sura. Igazából szerintem a statja eddig egész jó. Hát 27 KTP, nem a legtöbb, de még egész jó. 130-as varivértet veszek. Barátom, honnan szüljek neked olyat? Még nem nekem írta, fuck you. Na mindegy. Tényleg hamarosan 83 leszek, és el kell döntenem, hogy most 85-ön hogyan fejlődjek. 85-ös mappon hogyan fejlődjek, mert állítólag erős ez a map. Na most ez egy új fejlemény a játékon belül, hogy most már az is erős elvileg. Hát igen. Valahogy megoldom majd. És Izinnel is sikerült beszélnem. Hát sajnos Izin barátom ki fog lépni ebből a végigjátszásból. Sajnos nem lesz benne ebben a sorozatban, pedig nagyon szerettem volna, hogy ő is benne legyen. Ez tényleg hihetetlenül sokat segített nekem. PvP2 nevezés, Dual Survivor, nem is tudom mi volt annak a sorozatnak a neve. Nem is érdekel igazából. Mindegy, ez is PvP2 végigjátszás, vagy nem is tudom mi volt. Vagy lehet, hogy ezt már le is töröltük, nem tudom. Mindegy. Tehát abban is nagyon sokat segített, meg hihetetlen jó haverom, hogy ismerem is osztálytársam. Igen. Mindegy, kénytelenek leszünk nélküle megcsinálni ezt az egészet.
Hát hiába nincsen köpim, de nem fog bemenni városba, mert akkor megint rohadtul be. Ó, de van. Mindegy. Rohadtul be akkor megint, és akkor tényleg egy 5 percet megint várhatok, mire beindítom a videót. Nem baj. Ne hallj meg! Don't die, bitch! Ezt mondom tényleg, tehát így az második videóban is mondtam, hogy rohadtul el lettek állítva ezek a szorzók. Tehát tényleg nem kéne ilyen rohadt erősnek lenniük itt a 85-es mappon. Tehát 85-es map, 85, 80-as, illetve lélek. Hát itt még nem is kéne ilyen erősnek lennie, az basszus. Ha még úgymond 100-as mappon lennék, akkor meg el is ismerném, hogy ilyen erős testvéreim az úrban. De hát ezt nem hiszem el, tehát így nem tudom, hogy a GM-nek hova hiszik, hogy a játékosok milyen húde top egy cuccokat össze tudnak szedni, így egyes szinten. Főleg, hogy nincsenek is, nem is tudom hányas szinten, vagy 82 szinten, nem is tudom milyen toppos cuccok vannak, szinte semmilyen, tehát így mutattam első részben, hát az sem valami húde toppos, közben itt elég legyengültünk, mert csak 5 FPS, nem tudom mi van, tényleg majd itt dolgozni fogok rajta, hogy ez ne laggoljon ennyire, és tényleg emiatt is, ezen úton is kérek elnézést, hát igen, lehet, hogy most be fogunk kiktatni egy kis párbajt, hát nem tudom, mindegy. Ez a rész szerintem egy olyan 5 perces, vagy nem is tudom hányas lesz, nem tudom, fuck you videó. Hát 18.56-kor nyitottam el, most már 19.5. Akkor most vagyunk úgy 6 percnél, ha jól tudom. Hát akkor még úgy van kb. 4 percünk. Az srácok, tehát ebből a 4 percből megpróbálok minden többet kihozni. Hát tényleg 19 óra 5-kor, 19 óra 8-kor ki fogok jelentkezni. Illetve befejezem a videót, és városban fogjuk folytatni egy laza párbaj videóval, amiben hát látni fogjátok, hogy miért szar, hogyha egy kiskorival párbajozunk. Mert ugye ennek még semmilyen más szettje nincs, csak a mobset. És hogyha én most párbajozni akarnák hirtelen mobsetbe, eléggé gyökeresen át kéne optolnom, hogy normálisan tudjak párbajozni, mert így most egy-két skill veszek, de nem baj, mert szerintem elég tanulságos lesz. Meg akkor most meg fogjuk csinálunk egy opt videót inkább, ha jól gondolom. Most lesz egy opt videó, amiben csinálunk egy kinget, egy másik kinget, amit varosra fogok megcsinálni. Ma mondjuk nem tudom, hogy miből, mert nincsen pénzem, az a baj. Nem baj. Lássuk. Szóval itt kértek, hogy a csillámok nyertek, ki nem szarja le, tehát hát így igazából tényleg ki nem szarja le. Na mindegy. És hamarosan akkor be is szerzem azt a Freemetin 2-t, vagy én nem is tudom, hogy mi az a szeró, mindegy, majd kiírom Facebookon. Tényleg, aki így szeretne hozzá tényleg csatlakozni minden, az írja már meg nekem kommentba, legyen szíves. Igazából a saját hangom nem hallom a zenét, az acsit hangító sajnálom. Hoppá, közben meghalok. Igen, tehát aki szeretne csatlakozni, vagy legalábbis bejönni Facebookon, az írja már meg nekem SS YouTube-on, kommentba. És tényleg, valamit próbálok majd szerkeszteni, egy normális YouTube channelt, aminek majd az lesz a neve, Bread Gameplay, vagy nem is tudom mi legyen, nem tudom. Ugye másik szerokon hívnak úgy, hogy iShootLMG Kill, vagy Spaceman, vagy ahogy tetszik, nem is tudom mi lesz, de szerintem Spaceman Gameplay lesz, hát igen. Ez ugye a másik gameplay nevem, de mindegy, akkor én itt most szerintem mindjárt ki is jelentkezek. Ez mindjárt 19.80. Igen, hát az utolsó moment, amit most föl fogok venni, az lesz, hogy most kicsit ráközelítek a Karimra és elbúcsúzok. Szóval sziasztok srácok, a következő rész, amit még ma fogok fölvenni, az egy optoló és fejlesztő videó lesz, szóval sziasztok, addig is